Ovádi Péter a veszprémi 8-as számú választókerület képviselőjelöltje a Fidesz-KDNP támogatásával. Önkormányzati munkáját a jelenlegi ciklusban is a választókerület polgárainak megelégedésére végzi. Körzetében rengeteg fejlesztés történt az elmúlt 4 esztendőben. Megvalósult a Mester utca és a Varga utca által határolt területen egy közösségi tér, mely kiválóan szolgálja a kicsik és nagyok pihenését és szórakozását. A park további fejlesztésére is vannak elképzelések. A megvalósult fásítás jó bizonyíték arra, hogy a 8-as főút felé nem lesz útépítés ebben az irányban. Lesz viszont járda, így könnyen megközelíthető lesz a Cserepes utcai buszmegálló. A Kalmár téren új parkolóhelyek kerültek átadásra, mely nagy mértékben javította az ott lakók biztonságos közlekedését, parkolását. A Cédrus lakóparkban élők kérése is teljesült, így a közelben lévő bevásárlóközpontot egy újonnan átadott járdán tudják megközelíteni. Mivel az uniós előírások miatt sok játszótér elbontásra került, az Ördögárok utcánál elindult beruházás keretein belül egy új, modern játszótér építése mellett tervben van egy közösségi tér megvalósítása is. A Dugowicstól a Botev utcáig tartó lakóövezetben az egész burkolat és a járdák is felújításra szorulnak. A Borsos József utca már megújult, de a korábbi ígéreteknek megfelelően lépésről lépésre haladva folytatódnak a felújítások. A szabadságpusztaiak is kedves, jó ismerősei a képviselőnek. Rendszeresen részt vesz a Szabadság lakótelepi baráti kör rendezvényein. Ovádi Péter véleménye szerint ennek a civil szerveződésnek kijárna végre egy olyan közösségi ház, ahol megvitathatnák a településrész ügyes-bajos dolgait. A következő ciklusban megvalósítandó tervei között szerepel a Szabadságpusztát is érintő kerékpárút építése a Videoton iparterületig, amely nagyban segítené a városrész elérhetőségét is. Ahogy látható, eredményes 4 évet zártunk közösen a választókörzetemben élőkkel. Ehhez a megtisztelő munkához kérem az önök további támogatását.